A hagyományőrző programok mellett sokan választották a családi programokat húsvét vasárnap. A tojáskeresés mellett lovagolhattak, solymászkodhattak, de volt tojásevő és tojáspucoló verseny is. Nyúlfutammal kezdődött a húsvét vasárnap Siófokon. Szülők, gyerekek és házi kedvencek is egyszerre állhattak rajthoz. Igazából én nem szeretek futni, de elszántam magam, hogy eljövök futni, aztán ebből nem gondoltam, hogy bármi lesz, de hát végül összejött az első helyzet, úgyhogy ennek örülök most. A családok nem csak futásban, hanem tojásevésben és pucolásban is megmutathatták rátermettségüket. Jó volt a futóverseny, 1100 métert futottunk, utána ide jöttünk, kaptunk egy kis sonkás szendvicset, meg vizet, és most tojásevő verseny volt, imádtuk. A népi játszóudvaron fajátékokkal szórakozhatott a család apraja nagyja, de kézműveskedni is lehetett. Debrecenben tojáskereséssel kedveskedtek a legkisebbeknek. A gyerekek vidáman mesélték, hogy mennyi tojás sikerült összegyűjteniük. A levelek között és a fánál is találtam még ott hármat. Keszthelyen lovas bemutatók és huszárok várták az érdeklődőket. Szeretjük az állatokat, ügyesek, szépek a lovak, és örülünk, hogy az időjárás is engedi, hogy kijöhessünk ide. Gyulán solymász bemutatót is láthatott a nagyközönség, és betekinthettek a várban működő kovács műhelybe is, ahol ugyanazokat a szerszámokat lehetett megnézni, amit a középkorban használtak a vár kovácsai. Víz, maga bab. Orfűn pedig gasztronómiai programokkal várták a kikapcsolódni vágyókat. Első alkalommal rendezték meg ugyanis a bográcsos ételek és házi sütik fesztiválját a Mecseklábánál. Jó korán kezdtük tüzet rakni, összerakni a bogrács, stb., hogy délre kész legyen minden. Csülkös babgulyást készítjük saját módon, amit nem áruljuk el. A Mecsek házánál húsvét hétfőn is sok-sok program és finomság várja a látogatókat. Azért szerveztük meg, hogy nagyszerűen induljon az év, a családok így tavasz elején kimozduljanak, és egy nagyszerű élménnyel, ízekkel gazdagodva térhessenek haza. A családi programokból húsvét hétfőn sem lesz hiány, országszerte várják a kicsiket és nagyokat is a rendezvényekre.